Crash out, crash out. Szóval, hogy újra szeptember 1-e van. Érzem, hogy fáj. Nem, de most úgy őszintén ez hogy lehetséges, szóval, hogy ment ilyen hamar a nyár. És üvöltöznek kint a farkasok, vagy én nem tudom, hogy ez minden. Hát ők se akarják, hogy iskolába menjek. Nem akarják, szóval amúgy én így hajnali 3-kor rájöttem, hogy én ezekkel amúgy nem tudok aludni a hajamban, szóval nézzük meg, hogy mit alkottam ezekkel a hajgumikkal, mert hogyha rossz lesz, akkor tudom mire fogni, hogy rossz a hajam, anya, nem tudok menni suliba. Jaj, ne. Hát nekem ez már most nem tetszik. Figyelj, nem. Crash-outolni fogok. Szóval most van vége az életemnek. Figyelj, nem. Nem. Nagyon nem. Nem, szóval, hogy nem, én ezt nem. Miért történik ez velem? Miért nem tudom azt, hogy egy rendes iskolakezdés lenne? Jó reggel indul, jó a hajam, jó minden, nem kések el. Nem, ilyenkor kell cseszekedni a hajamnak. Trónt fogok kapni. Mi ez? Miben nyúltam? Összemoldok zselémet nyilvánvalóan, idekenem. Ez már amúgy 2 literes, csak mondom nektek. Olyan nem vicces, nagyon ideges vagyok, hogy ilyen a hajam. De kicsit reménykedem benne, hogy majd így kidobja magát, vagy én nem tudom, majd elmegyek beszárítani, vagy tényleg fogalmam nincs, hogy mi csak 6:40 van, és nekem 6:55-kor innen el kell induljak. Majd kidobja magát. Innentől kezdve amúgy engem nem érdekel, szóval tényleg majd holnap jobb lesz, oké? És mutatom a fittem. Ja, mert hogy amúgy nem kötelező az ünneplő. Szóval, hogy amúgy most valamilyen transition-t akarnék csinálni, mint általában, de most csak így, most így át fogok vedleni. Előre látom, hogy rengetegen meg fogjátok kérdezni, hogy honnan van a drágom, szóval ezt megelőzve elmondom, hogy a Bershkából, mert ezt amúgy konkrétan pár napja vettem, és annyira imádom, szóval így nagyon banger. Össze kellett, hogy pakoljak, itt vannak a cipők. De mivel a hajam nem jó, azért flexelek, hogy milyen jó outfittem van, mert megteltem, szóval cipőmet fogom felavatni. Lássák csak milyen menő az új Adidas szambám.